Gyerekek, ebben a videóban azt fogjuk csinálni, hogy ma sztérabératozni fogunk, vagy bocsi, nem azt, csak vicceltem. Nektek ki kell találnotok, hogy ma mit fogunk játszani. És írjátok le kommentbe. Jó, visszaszámolom 10-től 1-ig a időt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sziasztok! Itt van velem valaki, Leila. Jó. Sziasztok! Ő is sztérabératozni fog velünk. Csak párba bele fog szólni, nem csak brératokban fog nekem segíteni, hogy kell játszani. Na. Ma milyen brérattal fogunk megismerkedni? Egy csomporkkal. Igen, mert ma jött ki a John Pork. Ja, és igazából ez mind vicc volt. Csak úristen, nem tudom, most mi vajon van, na mindegy, folytassuk tovább. És beléptem a sztérabératba. És leszpónolt egy személy leszpónolt. Ja, az a óriás. Várjátok, most lenémítottam a Leilát, ő most már nem fog velünk beszélgetni. Csak amikor kérdezek tőle ilyen egy brératot, ő azt meg fogja nekünk mondani. Jó. Mi? Most mi spónolt le? Várjál, most kihangosítom. Egy steak. Igen, az spónolt le. Na, és megvesszük a steaket. Ma ez lett volna a videóm. Gyerekek, ma egyszerre fogunk mondani, most egyszerre fogjuk mondani. Azt a tud. 3, 2, 1. Iratkozzatok fel a csatornánkra. Ja, Krisztoféra. Igen, és sziasztok, gyerekek!